Dicsértessék, nem röhögni. Ez igen, ez egy TS 125-ös MZ. 1977-ből, hát pont 2 éves voltam, amikor is ez az NDK gyárban legurulhatott a szalagról. Nagyon utáltuk ezt a motort. Nagyon csúnya is, nem is megy, de ugye az emlékek miatt mostanságra már megszépülnek ezek a dolgok. Szóval igen, mondjuk az MZ, vagy milyen, nem az MZ, hanem a Pannonia után ezek már teljesen extrás gépek voltak, ugye, mert volt rugózás, pörgősebb motor volt, jobban gyorsult, bár mondjuk a forgatónyomaték az elveszett a Pannoniáktól. Ezt hívtuk mindennek, tehát ez becenév, a csúzli, a tápos MZ. Mondjuk a csúzlit azt nem tudom, hogy miért kapta ezt a becenevet, majd aki tudja, az írja a videó alá. A tápos MZ az gondolom, mert ugye akinek már ilyen volt, ugye akkor meg még ment a háztáj, meg mit tudom én, darálták a kukoricát, meg a búzát, meg minden nyavaját, azt mindig a hátsó személy helyén vitték a állattenyésztők a tápot a jószágnak, ezért volt tápos MZ, de csúzlis MZ, azt nem tudom, mi hívtuk csúzlinak. Na mindegy, történt az eset, mint a mesébe, tulaj elmondása szerint, ugye hol volt cikra, hol nem volt cikra, tehát beindította otthon, elment a sarokig, aztán meg edzett hazáig, mert tolta. Ő szerinte, vagyis ő elmondása alapján valaki ezt felújította, hát ahhoz képest elég jól ömlik a hengerfejtömítés alól a cucli. Azon kívül össze van rohadva a karburátor. Az úszó az lukas, úszóháztömítés természetesen kuka. A Schubertünk, az lehet látni, az totál ferde. A szívató tömítő gumink, az kb. A gyártási évből származik, 1977-ből. Na most ugye itt az érdekesség, amit bár mondjuk biztos, hogy tanítják az iskolában, de ugye ez a 2 oszlopos feszültségszabályzó. Ugye feszültségszabályzónak hívjuk, meg az is, de ez egy összetett dolog, tehát itt igenis, hogy az egyik oszlopnak ugye köze van a gyújtáshoz, ezen ugye egy előgerjesztett dinamó van, ugye, hogyha ő a DF-en nem küld neki szuflát, akkor ez a büdös életben nem fog szikrát adni. De nem is ez a lényeg, hanem az az egész dolognak a lényege, hogy egy speciális, ugye leszettem a deknit, egy speciális céleszközt találtam a deknibe bekészítve. Először azt gondoltam, hogy itt ugye már megvan hekkelve itt a vezeték, már piros szigetelőszalag rajta van, holott mondták, hogy ez gyári bekötése van, még a gyári vezetékkorbács, hát nem, mert az akkumulátor környékén is láttam már belepiszkálást. Szóval annó én, amikor mások a csattogós lepkét tologázták, meg suhantóztak, meg mit tudom én, mit csináltak gyerekek, ahol játszottunk, én már ilyen szarokat csináltam. Ő sméglipapír. Ő egy sméglipapír, és kérlek szépen a tulaj, vagy aki ezt berakta, előző tulaj, nem tudom, de biztos ő, mert első gazdás, azt hiszem, bekészítette a dekni alá a csiszoló papírt. Hogy miért? Ugye, mert ennek a motorkerékpárnak van egy olyan jó szokása, hogy az ember elindul vele, aztán nem biztos, hogy odaér, ahova szeretne. Ugye az az első út szélén, mi a legegyszerűbb, ugye kiveszi az ember a gyertyát, megnézi, nem leköpte, nem elégett, bla bla bla. Utána, hogyha az minden rendben talál, utána ugye fogja magát, leveszi ezt a kis deknit, mert ugye ez a jobb oldali dekni, a dinamo oldali dekni, ez nem kétféleképpen, hanem 2 dekniből áll. De ez nem a kis dekni alatt volt, hanem a nagy dekni alatt. Hát ez kicsit macerás leszedni, mert ugye a láncvédő gumikat elég nehéz kibányászni, azon kívül le kell kötni neki ugye a fékbovdent, és majd csak azután fogja a eszközét elérni, ami ugye
ide volt betéve. Ugye először azt gondoltam, hogy valami vezeték távtartóként funkcionál ez, hogy ne testeljen le a kábel, de nem, ez előre látóan, az emberünk előre láthatóan ezt bekészítette, mert ugye amikor a gyertya ellenőrzésen túl vagyunk, akkor ugye jön a következő fázis, amikor a megszakítót is megcsiszoljuk annak érdekében, hogy a motorkerékpárral tovább tudjunk közlekedni, és minél hamarabb elérjük a célállomást. De mondjuk ez a papír, ez elég rossz választás volt, mert ezt elnézve, nem tudom, ez ilyen 5-20-as lehet, vagy még durvább, tehát ez még nem volt használva, mert nem látok rajta semmiféle csiszolási nyomot, de hogyha esetlegesen bekövetkezett volna ez a káresemény, hogy megáll a motorkerékpár az útszélén, ezzel megcsiszolta volna az emberünk a megszakítót, hogyha ő a hiba, ő lett volna hibás, akkor ugyanúgy 1 kilométer után ugyanúgy megáll, mert ezzel a durva smüglivel hiába csiszolja be a megszakítót, az újra be fog égni. Tehát ide emberünknek minimálisan egy vízpapírt kellett volna bekészíteni, egy 1000-est, vagy egy 500-ast, amivel elért volna célállomásra, hogyha esetlegesen probléma lett volna megszakítóval, mert ehhez igen, szükség törvénybont, megcsiszoljuk, meg én annak idején, amikor lerobbantam a határba, a gyufás doboznak az oldalán van az a szar, amin meggyullad ugye a gyufa, én azzal, meg minden fűvel, ugye nem volt nálunk semmi, bármivel, de be kellett csiszolni a megszakítót, hogyha beégett, de ide csak, hogyha 1000-es vízpapírral is becsiszolja az ember, akkor se fasza, ezt nagyon szépen tükörre föl kell ahhoz polírozni, hogy ez sokáig működjön, tehát sokáig átadja nekünk itt az áramot, mert ilyennel megcsiszolja az ember, akkor ez be fog égni rövid időn belül. Jó, ez volt a lényege az egész mondókámnak, hogy ilyen érdekes dolgokkal, ilyen frappáns, érdekes dolgokkal találkozik az ember, pláne ilyen régi motorkerékpároknál, egérfészek, meg madárfészeken kívül ilyenekkel is találkozik. Ennyi.